Szeretném bejárni a földet, minden zegszúgát. Ezernyi ismeretlen széppel. Szarvasról a Nemes Vendégházból. Sziasztok! Sziasztok! 4 napot töltöttünk itt. Ez alatt az idő alatt meglátogattuk az arborétumot, elmentünk sétahajókázni, és rossz időben a gyógyfürdőbe mentünk, de sajnos az is volt. Itt lehet kerékpárt kölcsönözni, ezzel jártuk be a várost. De. Könnyen bejárható a hely, és nagyon szép. Érdemes megnézni ezeket a helyeket. Igen. Én pedig a szállásról szeretnék néhány szót mondani, a ház kényelmes és tágas. Mi a felső szintet vettük igénybe külön fürdőszobával és WC-vel. A kerthelyiségben bográcsoztunk és szalonnát sütöttünk. Akkor az étkező is kényelmes, ott ebédeltünk. Zongorázni is lehet az alsó szinten. Jól éreztük magunkat, ajánljuk mindenkinek. Mindenki látogasson el. Minden zegszúgát. Mi vagyunk a Fülöp család. Én 3 napot töltöttünk itt a Nemes Vendégháznál, ahol nagyon-nagyon jól éreztük magunkat, és ezúton szeretnénk is mindent megköszönni a házigazdáknak, mert ilyen fogadtatásban már nagyon régen volt részünk vendégháznál. Mi is köszönjük. Úgyhogy hát maga a környezet is nagyon-nagyon lenyűgözött minket. A vendégház, hogy ilyen régi módi stílusban épült, meg a szobák is olyanok. Igen. Lelle is nagyon jól érezte magát, ahogy ugye a melléket ábra mutatja. Ugye? Igen. És azért is jöttünk ide, mert mi még nem voltunk, illetve én még nem voltam Szarvason, a férjem már volt mondjuk több alkalommal vizitúrán. És azért jöttünk most ide, mert nagyon-nagyon sok látnivaló van a környéken. Igen. És azt szerettük volna mindet megnézni, bele sűríteni a 3 napban, ami csak lehetséges. És ráadásul még augusztus 20-a is volt, úgyhogy még azokat a programokat is sikerült valamilyen mértékben így megtekinteni. De mondjad, hol jártunk? Mondjad. Igen. Ez azt jelentette, hogy voltunk a Körös partján, az új vízi színpadnál. Ott láttuk az úszóciklusokat, amik nagyon-nagyon tetszettek nekünk. Ezen kívül voltunk még a Tessedik Sámuel Múzeumban, ahol vannak állandó, meg időszakos kiállítások közül van régészeti kiállítás, van olyan, ami Tessedik Sámuelnek az életét és a munkásságát mutatja be, ami nagyon-nagyon érdekes, és azt hiszem, hogy a város nagyon sokat köszönhet neki, aki egy evangélikus lelkész volt, illetve mezőgazdász, és a mezőgazdaságnak itt a nagy kiteljesítője és fellendítője volt az 1700-as évek végén. Ezen kívül az időszakos kiállítások közül nagyon tetszett nekünk az ezüst kiállítás, amiben pénzérmék voltak, amelyeket annak idején itt találtak régészeti kiállítás keretén belül. Ez is megköszönjük, hogy látogatóközpontban is voltunk, ami egybe kötött az Anna Ligeti tanösvénnyel. Ez kb. 1 óra alatt körbejárható, nagyon szép és nagyon tanulságos így a környezetre, hogy milyen hatása van az embernek, illetve ott is volt régészeti kiállítás, és mindenfajta madártani, illetve állattani kiállítások voltak. Úgyhogy nagyon örültünk annak, hogy lehetőségünk nyílt itt bográcsozni, mert mi nagyon szeretünk, úgyhogy Szeretném bejárni a földet, minden zegszúgát. Ezernyi ismeretlen